már előző videómban elmondtam, a vírus miatt az idei évben elsősorban lakóhelyem környékének természeti szépségeit fényképeztem. Ebben a részben két őszi helyszínre vezetem el a nézőt, a Fehér-tóra és a Csaj-tóra. A Fehér-tó tulajdonképpen Szeged határában van és Sándorfalva felé nyúlik el. Eredetileg hatalmas szikes és mocsaras terület volt, melyet 1930-tól elkezdtek ipari halastavakká átalakítani. A halastavak szélében növő nádasok aztán rendkívüli madársereget csábítottak ide, és a terület már 1939-től fokozottan védett madárrezervátummá vált. A Szalakóta tanösvényen idén nyáron nyílt meg az új impozáns kilátó, ahonnan az egész terület jól belátható. Ez Magyarország legnagyobb szikestava. A gazdag madárvilág mintegy 280 fajt jelent, növényzete is ősi. A terület az európai madárvonulás fontos állomása, pihenő és táplálkozó helye a vonuló madaraknak. Mint ilyen, a Ramszári Egyezmény keretében védelmet élvező vizes élőhely. Vonulási időszakban darvak, vadludak és récefélék tömegei láthatók itt. A darvak leginkább októberben és novemberben tanyáznak itt, de mint a videómon látható, már szeptember végén is nagy tömegben érkeztek.
A Sándorfalvától Csanytelekig húzódó pusztaszeri tájvédelmi körzet híres a szikes tavairól és kiemelkedő madárvilágáról. A védett terület egyik leghíresebb madárrezervátuma a Csaj-tó, amelyet közösen birtokol a Hallgazdaság és a Nemzeti Park. A 3 falu, Baks, Csanytelek és Tömörkény által határolt tóról még a National Geographic is beszámolt. És ezen a vidéken vannak a világhíres Máté Bence madárlesei is.
Köszönöm a figyelmet, ne felejtsenek el feliratkozni és lájkolni.